Sziasztok gyerekek! Én Geri Humpro vagyok, és ma megmutatom, vagyis ma lesz a GTA Champ szerverkészítés második része, mert megmutatom, hogy változtassátok meg a régi, unalmas San Andreas mapját. Például beadsz egy objectet, mondjuk ugratót, vagy ilyen katonai drótkerítést, ami nem is drótkerítés, hanem elektromos bazi nagy kerítés, és azt mutatom meg, hogy ma mit kell csinálni. Felmentek a netre, majd a link a leírásba lesz, rákattintok, erre rákattintotok. És akkor automatikusan be fogja adni a letöltés, nekem is mindjárt. Automatikusan be kell adnia. Meg itt majd kereshettek ezen az oldalon ID-ket. Na de erre kell rákattintani, letöltsétek. Na, és amikor itt van, ezt fogja kiadni nekem, Max tudom van, szóval ezt adja ki. Most mégse, és akkor ledob egy ilyen mappát, hogy editor. Ebbe belementek. Belementetek, és megkeresitek ahova, ugyebár általában akinek eredeti, vagy nem tudom milyen a GTA-ra, a Rockstar mappájába, és itt minden program, és ide a Rockstarba szokta betenni a San Andreas mappát, csak én nem ide telepítettem. Hanem én, ugyebár a letöltésébe, és ezt a mappát kell megkeresnetek. És ezt a fájt, ezt az editor exét, meg a Newton DLL-t behúzzátok ide. Nekem már itt is van a editor, és a Newton itt van. Ha ezzel kész vagyunk, várjunk, a net az nekem már itt nem kell. Oké. Megnyitjuk az editort. Ugyebár megnyitjuk az editort, csak tölt. Nem mondom, videón kívül sokkal gyorsabban. Na, beadott nekünk ilyet. Beizélnük, hogy load. És várni kell ugyebár, nagy képernyőre teszem, és nagy ikonba. És ezt itt tölti be. Ezeket. Ezt meg kell várni. Na. Ugyebár betöltötte nekünk a katonaságot, mindig itt fog betölteni. És akkor én most mondjuk elmegyek a Grove Streetra, ami arra van. VASD-vel tudtok mozogni. Igen, most laggol, mert betöltés videót veszek fel. Na, itt a Los Santosba tartó vonat. Ja, de sok mindent. Az nem a Grove Street lesz. Hol vagyunk most? Várjatok. Hadd töltsem be, várjátok inkább meg, de videón kívül gyorsabb. Szerintem csinálok egy vágást, amíg elmegyek a Grove Streetra. Szóval addig is sziasztok. Na, újra itt vagyok már a Grove Streeton. Ja, nem is tudtam, hogy jelzi az FPS-t. Az igen. Na, meg azért a stabil 30 FPS nagyjából. Na, és akkor itt van ez, hogy itt a jobb felső sarok fele, hogy object. Most nekem itt egy ugrató. Ennek itt az ID-je. De most kikeresek valamit, a netet bezártam. Akkor hagyjuk. Mondjuk itt az ugrató ID-je. Vannak, itt egy kocsi ugye. Vannak alapi ID-k, mondjuk beírom, hogy 11. Mondjuk ez a 110, ez a 100, 1100, ez meg a 11.000 pontosabban. Ennél tovább valamiért nem megy. Mondjuk ezt így megtaláltuk, hozzá szeretnénk ide adni, nem nyomunk V betűt, akkor add, és akkor itt lesz.
Mondjuk leteszek egy ugratót a Grove Streetre. Ezt úgy kell csinálni, hogy ezt itt megfogjuk. Rákattintunk ide, mert akkor ide fogja rakni. És, hoppá, hova mentem? Ajaj. Ide lerakja mondjuk. Hogy kellett? Add. Insert object. Ki van itt jelölve? Akkor rányomtuk, hogy insert object. És itt az ide, 19005. És akkor azt fogja berakni. És ide rakta be az ugratót. Na és ezt úgy tudjátok kezelni, hogy ez itt, mint látjátok, a balra-jobbra. Ez itt a így, a másik irányba. Ez meg a felle. Szerintem nekünk az ugrató méret jó. És itt lehet elforgatni az irányba. Úgy látom, abban mínusz 90 fok lesz. Szóval itt át is tudjátok rendesen érni. Jobb is ötlet, mert ha nem, így sokáig fog szivatni. Na így átírtátok, mondjuk. És akkor nem felém kell jönnie, hanem így. Így megy, így visszük. Mint halljátok. És ha mondjuk meguntátok ezt a mappon, ezt a ugratót, el szeretnétek menni, akkor visszajöttök ide a map készítőbe. Majd megmutatom, mert import pvn, ezt meg kell nyitni, és ugyebár a szervereteknek nekem van még egyszer olyan, hogy ugyebár játszok a haverokkal, hol az asztal, sok minden van az asztalon. Látok, mindjárt megkeresem, test szerverbe mentek, ugyebár nekem test szerver a neve, bementek a szerverbe, itt vagy Game Modes. És amit használunk, ugyebár a Grand Lords, arra rákattintunk, és majd azt kell betölteni, és akkor ezt rányomtok, hogy így delete. És akkor kitör ide. Így ki kell jelölni. Rá kell kattintani, és delete. Na, és ezzel kész vagyunk, akkor nyomunk egy olyat, hogy show code, és akkor kiadta a kódot. Ebből az egész kell. Ezt másoljátok ki. Ezt a programot így hagyhatjuk, de aki akarja kixelni, de ha utána még használja akarja, akkor hagyja így. Ugyebár, amit mutattam a snowcode, várjunk, ide letette nekem? Aha. Na, az itt jelzi a kódját az objectnek, amit letettünk, és most miért lett fekete? Ne legyél fekete. Na. Itt az objectet jelzi az ID-jét, ugyebár, és akkor leteszem a mapkészítőt az asztalra, megyek a test szerverbe, vagy a ti szervertek, ahogy elneveztétek a mappát. Bemegyek a Pavnóba, és a Pavnót megnyitom, ugyebár. És nem tudom, láttam más videósnál is, hogy így adta ki, ez nem tudom mi. Na, és akkor itt megnyitottam nekem a Pavnót. És itt meg tudom nyitni, és akkor asztal, és akkor megkerestek a szerveretek nekem. A szerver, Game Modes, ahogy mutattam, és a Grand Rancot megnyitjátok. Na várjatok. Itt van Add Player Clash. Igen. És mondjuk, hogy tudjátok, hogy csináltatok valamit a mappal, csináljatok egy ilyet, és írjátok oda, hogy map edit, hogy ez a mapnak a változtatásai, és ezután nyomunk Entert. Szerintem még, bár nem kell ennyi Enter, mert csak egyet csináltam, még így 2 Enter, mert egyet csináltam. Amennyitek van, annyit kell csinálni, ugyebár. Na, ezt ide bekontrollvézem, ídni. Ezt biztonság kedvéért kiixel, mert már nem lesz rá szükségem. Ezt is kiixelem. Na, és itt van, hogy create object, ugyebár betettük. Itt hagyjatok ki helyet, ne legyen egymásban, mert az nem jó. És ha majd többet csináltok, akkor még bekontrollvézitek majd, ugyebár. Csak kell csinálni neki helyet.
Mert lehet többet is. Nem mennél még tovább, volt egy cég. Na és akkor elmentitek, ugyebár? Várja. Igen, elmentitek. 3, a warning az nem baj, a névvel van valami baj, de az úgy nem baj. Ha csak a error van, akkor valamit elrontottatok, de ha warning, akkor még jó. Ezt már kiixelhetjük. Akkor elindítjuk a szervert, ugyebár. Hol van? Itt elindítom a szervert. Megyek a samba. És felmegyek a teszt szerverre. Ami a neve ugyebár. Felenged vagy nem? Na, várni kell. Mi a franc baj van, mert ennyit nem szoktam várni. El van indítva. Na, connectelj. Na. Biztos, hogy már az első volt talán, vagy a második. Akkor baj lesz, lehet. Nekem, nektek nem lesz baj szerintem. Grand Lancery. És akkor Connected to Test Server. Na, be kell tölteni, ugye bár a Grove Street-et tettünk, akkor Los Santosba spawnolok. És tök mindegy a skin. És ledobott a hegyekbe. És most megmutatom, hogy hogy lehet teleportálni. Ugye bár van a single-ben a kijelölés. Elmegyek a Grove Street. Ide kijelölöm, mondjuk úgy ide a kijelölést. Bekkelek, és akkor oda teleportálj. És itt látjátok, itt van az ugrató. Most lopogolom egy kocsit. Megmutassam, hogy tényleg nem megy át rajta. Semmi normálisan működik, ugyebár. És hogy a többiek is látják, mert a szervereden van már. Használtam ezt az alkalmazás régebbi verzióját talán, és akkor az csak a single-t változtatta meg, és nem a multit. Na. És itt látjátok, mindjárt ugratok, ez a Lance-takerrel. Na tessék, működik az ugrató. És tök mindent változtatok. Amit akartok kitörölni, nem nagyon próbáltam az itemeket, nem ajánlom senkinek, hogy kitörölje a bokrokat, vagy a házakat, nem jó ötlet, nem engedi, error lesz. És működik az ugrató. Így lehet a mapot megváltoztatni, több mindent lesz, keresem majd ID-ket. Leállítom a szervert. Na, ha sokat segítettem ezzel a videóval, iratkozzatok fel és lájkoljátok. Csősz! Sziasztok, én Geri Humpro voltam.